Napot kívánok, üljenek le! Jó napot! Tanár úr, tudna valamit mesélni az emulzió használatáról? Igen, forgácsolás során a gép által leadott teljesítmény nagy része hővé alakul. Ez egyébként a nyíró, illetve képlékeny alakítóerőkből és nem mellékesen a súrlódásból adódik. Ilyenkor a forgácsoló él körül a hőmérséklet elérheti akár az 1000 Celsius fokot is, és érdekes módon az emulziót nem feltétlenül a szerszám hűtése miatt, hanem inkább a munkadarab mérettartása miatt alkalmazzuk. Minél több ötvözőt tartalmaz egy acél, annál rosszabb a hővezető képessége. Így például az ausztenites anyagoknál kifejezetten ajánljuk a hűtésnek a használatát. Házi feladat, írjátok meg kommentben, hogy milyen esetekben mellőzzük az emulziót. Mára ennyi, tipli hazafele!